Ez itt a Kaposmenti magazin, köszöntöm nézőinket! 12 napi rendi pontról döntöttek a képviselők, testületi ülést tartottak Dombóváron. Adomány a Máltai Szeretett Szolgálattól és a Lovagrendtől, iskolai bútorok az I. és Gyula gimnáziumnak. Megemlékeztek a 205 éve született Semmelweis Ignácról, egészségügyi dolgozókat ismertek el Dombóváron. Áldozatok és emlékezés az 1944-es bombázásra. Dombóváron minden évben adóznak az áldozatok emlékének. Megtartott a nyári szünet előtti utolsó testületi ülését Dombóvárváros önkormányzata. A képviselők 12 napi rendi pontot tárgyaltak meg a nyílt ülésen, és döntöttek azokról. Képviselő testületi ülést tartott Dombóvárváros önkormányzata június 29-én. Az elmúlt időben több villámár vizérte Dombóvárt és a környező településeit, mint egész Európát. Ezért a 12. napi rendi pontban ezt tárgyalták most, mondta Pintér Szilárd, fideszes polgármester. A gondolási városrészünk tekintetében kellett egy gyors beavatkozást elkövetnünk. Mi ezeket a műszaki megoldásokat már be is fejeztük. Nagyjából azt gondoljuk, hogy kihúzzuk úgy, hogy már a közeljövőben ne öntse a víz a nyaralókat, de mindezeket ellenére úgy érzékeltük, hogy ezek nem végleges megoldások, ezért vízügyi szakemberek bevonásával kérjük a vízkárállítási tervünknek a felülvizsgálatát, és kérjük azokat a szakmai véleményeknek a megfogalmazását, amellyel véglegesíteni tudjuk azt az állapotot, hogy a nyaralókat nem önti el a sár, és nem megy be a víz a szuterénbe. Nagyon fontos, hogy ez csak egy konstruktív együttműködés keretében jöhet létre, hiszen a gunarasi nyaraló övezete termőföldek veszik körbe, és ez a víz most a termőföldekről érkezett, tette hozzá a polgármester. Nyilván van egy jogszabály, ami kötelezi a termőföld használókat, hogy az ott keletkezett csapadékvíz elvezetésére gondoskodjanak, illetve oldják meg, de én azt hiszem, hogy mindegy, a nyaraló tulajdonosokat sem hagytuk magukra, így a termőföld használókat sem fogjuk magukra hagyni, és egy közös megoldást fogunk ebben kikerekíteni a jövőben. Nyilván majd, ha a megoldás megjön, akkor azt tudjuk árazni is, és nyilván itt alapvetően az a költségvetési szűk keresztmetszet lesz majd a megoldás megvalósításának a legnagyobb akadálya, hogy mikor áll majd rendelkezésünkre az az anyagi forrás. Nagyon remélem, hogy miután ez egy konstruktív együttműködés, így a földhasználók és az önkormányzat is közösen elő tudja állítani majd azt a fedezetet, amelyre röviden belül a végleges műszaki megoldás is bekövetkezhet. Egy év múlva ilyenkor már arról lehet beszámolni a nyaraló tulajdonosoknak, hogy a víz többet nem fog befolyni a nyaralójukba, tette hozzá Pintér Szilárd. A testületi ülésen többek között tárgyalták mind a négy társulásuk beszámolóját, amelyből kiderült, hogy valamennyien sikeresen zárták az előző évet. Az is látszik, hogy 2023-ban is stabilan képesek együttműködni, és nem okoznak semmiféle likviditási problémát az önkormányzatnak. Egy másik napirendi ponttal függ össze Dombóvár életében a következő nagy kihívás, mely a csapadékvíz elvezető rendszerhez kapcsolódó pályázat megvalósítása. Ez teljes mértékben érinti az Ady utcát és a Fő utcát, amelyek szinte a város főtengelyén áthúzódó teljes útszakaszhoz kapcsolódnak, hangsúlyozta a polgármester. Ez az előterjesztéshez több ponton több lehetőséget nyújtott vitára, és az ellenzék valami oknál fogva az elmúlt néhány hétben vette észre, hogy 1,2 milliárd forintot nyert a város két éve erre. Tavaly tavasszal ennek a pályázatnak megkezdődött a társadalmasítása, és mind a Fő utcában, mind az Ady utcában tablók kerültek kihelyezésre, amely tartalmazza a jelenlegi állapotot és tartalmazza a jövőbeni állapotot. Nyilván itt az érzelmi kérdés, mint minden esetben a 100 éves vadgesztenye fasor okozza, de azt hiszem, hogy azok az elmúlt időszak eseményei és azok a lakossági károk és lakossági bejelentések, amelyek keletkeztek, sajnos alátámasztják, hogy ez mi hamarabb megoldásra vár. Itt testületülésen is már többször idéztem egy 88-as tanácsi jegyzőkönyvből, hiszen végrehajtó bizottság már 88-ban döntött ezeknek a fáknak a kivágásáról és pótlásáról, majd néhány évtized múlva újból ez előkerült már az önkormányzati korszakban is. Sajnos sem akkor, sem a következő időszakban nem volt erre megfelelő anyagi forrás, hiszen mindig, ahogy említettem, ez egy 1,2 milliárd forintos projekt, amelyet azt gondolom, hogy nem szabad, hogy hagyjunk, hogy elmenjen a város mellett, hiszen itt nem 100 éves fákról kell beszélni, hanem az magántulajdonnak a védelméről, és amelyen is sokkal fontosabb emberi életekről, hiszen vihar esetén ezek a fák, ezek életveszélyesek. Dombóvárváros önkormányzata ezzel sikeresen megtartotta a nyári szünet előtti utolsó testületi ülését. A képviselők 12 napi rendi pontot tárgyaltak meg a nyílt ülésen, amelyekről döntést is hoztak.
Padokat, székeket kapott az I.S. Gyula gimnázium Dombóváron. A bútorokat a Magyar-Máltai Szeretetszolgálat és Máltai Lovagrend adományozta az oktatási intézménynek. 4 tantermet tudnak berendezni az iskolai bútorokkal. A régi berendezést újra hasznosítják az iskolában. Éppen a padokat pakolják le a kamionról a Magyar-Máltai Szeretetszolgálat segítői és a Dombóvári I.S. Gyula gimnázium diákjai az iskola udvarára. Már 12 éve együttműködik a gimnázium a szeretetszolgálattal, volt már több jelentős közös eseményük, ez is oka a mostani adománynak. Az itteni máltai csoport, aki nagyon jó kapcsolatban van a gimnáziummal, kértek, hogy itten hiány van bizonyos osztályok a bútorral, és akkor a nemzetközi kapcsolat révén, ahol Németországban ezt komputerizáltuk, hogy mi adomány van felajánlva, mi adományra van igény, ebbe a rendszerbe beléptünk a németországi máltaiak, és kerestek, hogy kinél van erre a célra, meg hogy hívják, és kisült, hogy Bajorországban volt egy iskola, aki felújították, és akkor felajánlták, és akkor meg kellett még szervezni a logisztikát, szállítás, szállítási költség, stb. Hát például éjjel még a sofőr visszamegy Németországba, mert nem kapott keddre szabadságot, de neki muszáj visszamenni, mert mint önkéntes jött és hozta le a nagy szállítmányt. A Dél-Dunántúli régió munkatársa, aki az egyházas kozári csoportot vezeti, elmondta, kiváló az együttműködés a gimnáziummal. Sok közös programban, akcióban vesznek részt együtt. Ők segítenek nekünk az Adni Öröm akcióba, a gyűjtésbe, a cipősdoboz akcióba, akkor ruhagyűjtésbe, amiket Moldvába és Székelyföldre segélyszállítmányként szoktam vinni. És a Gyarmati Gyönyi, ugye ő az igazgatóhelyettesnő, és ő mondta el nekünk egy alkalommal, mivel mindig január elején van egy ilyen záró foglalkozás, amikor eljövök és elmondom a gyerekeknek, hogy mennyi adományt tudtunk összegyűjteni az ő segítségükkel, hány családot tudtunk megsegíteni. Sok egy ilyen beszélgetés végén elmondta a Gyöngyike, hogy nagyon rossz állapotban vannak a padok, meg nem tudják pótolni őket, mert borzasztó sok pénzbe kerül. És akkor mondtam neki, hogy teszek egy próbát, és akkor felhívtam az ugrani nagykövet urat, régi barátság fűződik már hozzá, és megkérdeztem, hogy Imre, menne ez a dolog, hogy tudnánk segíteni. Azt mondja, persze, hogy tudok, hát várunk egy kicsit, egy 2 hetet, azt mondja, és akkor meglátjuk, hogy ugye van egy ilyen program a Máltánál, hogy fölteszik, hogy mit szeretnének ez a nemzetközi kapcsolatokba, és éppen beugrott egy olyan iskolát, ürítettek ki, és azt mondta, hogy lesz, mondta neki, hogy 3 osztályteremre való bútor kellene, azt mondta, hogy amennyi van, azt mind el fogjuk hozni. És akkor ez majd 2-3 hónapig ez vajulott ez a dolog, és akkor egyszer telefonál nekem előtt egy 3-4 nappal, hogy tele van rakva a kamion, és útban van Magyarország felé. És tegnap érkezett itt ott a Pestem, akkor máma itt van. Nagy örömben. Én is örülök ennek, hogy itt az iskolánk a születésnapjára, ez egy szép születésnök ajándék lesz. Nagy hiányt pótol ez az adomány. Nagy szüksége volt már a gimnáziumnak a jó állapotban lévő padokra, székekre. 4 tanterem összecsavarozott padjait cserélik most le. Ez mintegy 120 tanulónak ad biztonságos padokat, székeket a kulturált tanuláshoz. Borzasztó hálásak vagyunk a Magyar-Máltai Szeretetszolgálatnak és a Lovagrendnek, hogy együtt tudtunk működni, és ők az első hívószóra összefogtak, és megpróbáltak nekünk minél hamarabb segítséget nyújtani abban, hogy azok a 60-as évekből származó összecsavarozott padok, padsorok 4 osztályunkból is megújulásra kerüljenek, amik már tényleg nem szolgálják egyrészt sem a mai gyerekek magasságához nem illenek, sem a mai óraszervezési eljárásoknak nem felelnek meg, úgyhogy nagyon-nagyon örültünk, hogy segítséget tudtunk kapni tőlük. Dombóvár életében is jelentős pillanatok ezek. A város nagyon örül annak, hogy a Máltai Lovagrend, illetve a Máltai Szeretetszolgálata ilyen jó a kapcsolata az intézménynek, illetve a városnak is. Ez egy több millió forintos adomány, ami ide tudott most a városba kerülni, és örülünk annak, hogy ez mi is közre tudtunk játszani. A régi padokat nem dobják ki, hanem újra hasznosítják. Új életre kelnek az iskola udvarán. Ülőkéket készítenek belőlük, amelyek az iskola udvari közösségi rendezvényein kiváló szolgálatot tesznek majd.
Semmelweis Ignác születésének 205. évfordulója alkalmából ünnepséget rendeztek a Dombóvári Kórházban. Az egészségügyi intézmény vezetői és dolgozói megemlékeztek azokról, akik nap mint nap Semmelweis Ignác szellemisége mentén végzik hivatásukat. Elismeréseket is átadtak a Semmelweis nap alkalmából a Dombóvári Szent Lukács Kórház Szűz Mária Máter Dei kápolnájában. A Semmelweis nap egyik kitüntetettje Orgovánné Acsó Irén ápoló volt. Az egészségügyi szakdolgozó elmondta, mindig betegápoló szeretett volna lenni. Ez a hivatás értette egész életében. Az elismerés magas színvonalú ápolói tevékenysége, példamutató elkötelezettsége, emberközpontú magatartása elismeréseként vehette át a Dombóvári Szent Lukács Kórház Szűz Mária Máter Dei kápolnájában. Én szerettem volna ápolónő lenni, mert az ápolóknak mindig olyan jó híre volt, és hogy az emberekkel foglalkozni, segíteni a beteg embereken. Most augusztusban lesz 37. éve, hogy az egészségügyben dolgozom. Igazából mindig nagyon sok élmény ért a 37 év alatt, hogy a beteg, ahogy bekerült hozzánk, és ahogy hazakerült, felépült állapotba, és az a visszajelzés, amit kaptunk, tehát úgy, mint emberileg, meg ápolónőként is, amit segítettünk rajtuk, és a visszajelzés, igen. Tehát nagyon sok jó, pozitív dolog ért az életbe be 37 év alatt, és én továbbra is ezt szeretném csinálni. Én nagyon örülök neki, és nagyon jó érzés, nem számítottam rá, de ez most büszkeséggel tölt el, hogy azért a 37 év munkája, amit tényleg szívvel, lélekkel, mert bennem még benne van mélyen a hivatás tudat, a betegek iránti szeretet, hogy ezt valami módon ennyi év után elismerik. Belgyógyász, geriáter és palliatív orvos dr. Takács Katalin Gyöngyi, édesanyja házi orvos, ebben a hivatásban nőtt fel ő is. Természetes volt számára ezt a hivatást választani, a betegeket segíteni, gyógyítani. Az elismerés magas színvonalú orvosi tevékenysége, példamutató elkötelezettsége, emberközpontú magatartása elismeréseként vehette át. Egyetemista koromban gyerekgyógyásznak készültem, ahogy az édesanyám is. És amikor az ápolástan gyakorlatunk volt, én a nefrológián dolgoztam a gyermekgyógyászaton, és ott ugye dializált betegek jöttek rendszeresen, úgyhogy nagyon hozzánk nőttek a betegek, tehát egy krónikus ellátásról lehetett beszélni, és ott egy transzplantáció kapcsán meghalt az egyik gyermek, és az engem nagyon megviselt, és akkor úgy döntöttem, hogy én ezt nem tudom feldolgozni, hogy egy gyermeket elveszítsek, és akkor a felnőtt gyógyászat felé fordultam harmadéves koromban, és akkor gasztroenterológusnak készültem, ebből is írtam a dékáni pályamunkámat, tudományos tevékenységi köröm is ebben a területen mozgott, Solt tanár úr mellett dolgoztam, akkor a nyelőcső szűkületekkel foglalkoztam. Aztán, amikor belgyógyász szakvizsga után nem volt gasztroenterológiai hely, úgyhogy viszont geriáterként el tudtam helyezkedni Pécsen, és ez számomra nagyon tetszett, mert előtte is általános belgyógyászként dolgoztam, ami nem egy kis szeletét fogja le a belgyógyászatnak, mint például a kardiológia, vagy a gasztroenterológia, vagy az endokrinológia, hanem tényleg egy átfogó képet kell a betegről kapjunk. És így kerültem a geriátriára, ahol belgyógyászati, neurológiai, pszichiátriai szempontból is tudjuk a betegeket vizsgálni, illetve hát nagyon fontosak a szociális tényezők is. Tehát egy komplex betegellátás felé fordultam, amit a mai napig nagyon szeretek csinálni, és ebben tevékenykedek minden nap. Én itt azt gondolom, hogy nagyon ki tudtam teljesedni ezen a szakterületen. Szeretem az időseket. Én olyan családban nőttem föl, hogy három generáció együtt volt, és a nagyszüleinkkel éltünk, akik idősek voltak, és a szüleim is egy idősebb generációból származnak. Úgyhogy én ezt nagyon szeretem, és szeretek a demens betegekkel is ugyanúgy foglalkozni, mint a teljesen kooperáló betegekkel. A kápolna 2002-ben épült, ugyanebben az évben vette fel a Dombóvári Kórház Szent Lukács nevét. Azóta ebben a kápolnában tartja a kórház ünnepi rendezvényeit és a tudományos oktatási programokat is, hiszen ekkora helység nincs máshol a kórházban. Semmelweis Ignác 205 éve született. Ezen a napon az egészségügyi intézmény vezetői és dolgozói megemlékeztek azokat,
azokról, akik nap mint nap Semmelweis Ignác szellemisége mentén végzik hivatásukat. Semmelweis Ignácot a legnagyobb magyar orvosnak tartják, világszerte ismert személyiség, elismert, akit a korában egyébként nem ismertek el, mert ezt a tudományos felfedezést, a kézmosást, a fertőtlenítést, ezt ő gondolta el, és később bizonyosodott ez be, de ennek óriási jelentősége lett a gyermekágyi láz megszüntetésében, és így különösen a csecsemő halandóságnak a megszüntetésében világszerte. Hát mutatja ezt a hír, a nagy hírt az is, hogy hát a Budapesti Egyetemet is például őróla nevezték el, Semmelweis Egyetem a Magyarországnak a legnagyobb orvostudományi egyeteme, és ilyenkor országszerte az egészségügyi dolgozók ünnepe ez, és mindenhol megemlékeznek Semmelweis Ignácról. Persze nem csak róla, hanem hát arról mi rólunk szól, ez gyakorlatilag rólunk, akik nap mint nap ott állunk a betegágy mellett, és a nap 24 órájában szolgálatot kell teljesítenünk. Dombóvár polgármestere is méltatta az ünnepet, és elismerte a kitüntetteteket. 2020-21 nagyon nagy kihívás volt az egészségügyi dolgozók számára. Természetesen itt az ünnepség az már több mint évtizede megvan neki a hagyománya, de én azt hiszem, hogy az emberek és az egyszerű átlag emberek akkor értették meg igazán, hogy mi mennyire kiszolgáltatók vagyunk, földi halandók, és mennyire kiszolgáltatók vagyunk az egészségügyi dolgozóknak és az ők áldozatos munkájának. Számunkra ez mindig ünnep, hiszen ilyenkor azt hiszem, hogy azok az emberek részesülhetnek elismerésben, akik itt tölték szinte az egész életüket, nap mint nap itt vannak, és nem munkaként tekintenek erre a küldetésre, nem hivatásként, és nyilván szolgálatként végzik. Dombvári kórház ebben kiemelkedő, hiszen ma is egy kápolnában vagyunk, ami már több évtized óta itt áll a városi kórháznak a közepén. Ugyan kicsit furcsa a helyzet, hiszen már az önkormányzat nem fenntartó, de mindazok ellenére azt gondolom, hogy ezt a kapcsolatot nem szabad felszámolni és abba hagyni, hiszen ők ugyanúgy, mint egy önkormányzat és egy hivatal, azokért az emberekért dolgoznak, és kelnek fel nap, mint nap, akik a Dombvár, illetve Dombvári járás lakosságát képezik. Én a kitüntetetteknek nagyon sok sikert kívánok további munkájukhoz, és szeretném, hogyha példaként tekintenének rá a jelenlévők, hiszen előbb-utóbb mindenki sorra fog kerülni. A Semmelweis napon mindig egy orvos és egy egészségügyi szakdolgozó kaphat elismerést magas szintű munkájáért. Az 1944. június 30-ai új dombóvári bombázás áldozatairól emlékezett meg Dombóvár város önkormányzata, a Város Szépítő és Városvédő Egyesület új Dombóváron, a Nagyboldogasszony templom előtt. A település vasúthálózati csomópontja csak másodlagos célpontként szerepelt az amerikai bombázók parancslistáján. A kedvezőtlen időjárási feltételek miatt döntöttek úgy, hogy a lengyelországi célpont helyett a dunántúli vasúti csomópontokat semmisítik meg. A bombázás emberáldozatot is követelt, rájuk emlékeztek. Egy különleges felvétel a nemzet sportolójáról, az aranycsapat tagjáról, Buzánszky Jenőről, 1940-ből még gyerekként. Ő labdával a kezében a csapattársai között. Új Dombóváron készült a felvétel. Dombóvár vasutas város volt. 150 éves egyébként a vasútvonal, az első vasútvonal itt a mi környékünkön. A két háború közötti időszakban, de még az 50-es, 60-as, 70-es években is egy óriási vasutas családnak szokták is nevezni Dombóvárt, egy vasutas közösség. Ennél fogva alig van olyan ma itt élő régi dombóvári, akinek a családjában nem lett volna vasutas. Tehát ez az emlék, ez kötelez bennünket, ez a szívünkben nagyon él ma is, és szomorúan emlékezünk a történetre természetesen. Ugyanis 1944. június 30-án megjelentek a bombázó repülőgépek. Érdekesség, hogy a kiértékelő fotókon tévedésből Kaposvár szerepel, de a pusztítás Dombóvárt érte. A szövetségesek bombáztak a területen. Az áldozatok emlékét őrzi ez a tábla a Nagyboldogasszony templom falán. Már több évtizedes előzménye van mai rendezvényünknek is. A városvezetés és a Városszépítő Egyesület részéről indult a kezdeményezés arra vonatkozóan, hogy itt van egy olyan emléktábla, amelyet még a úgymond hőskorban, a 80-as évek elején, 84-ben állítottak a dombóváriak a II. Világháborúban elhunyt, a bombázások által elhunyt halottaik emlékére.
Ez akkor rendkívülinek számított a Kádár korszakban. Hiszen tudjuk azt, hogy a II. Világháborút követően több évtizedig a Kádár rendszerben emlékezni, emléket állítani, emléktáblát elhelyezni, világháborús halottaknak nem lehetett. Második világháborús katonai halottaknak különösen nem lehetett. Tehát amikor 84-ben ezt az Újdombóvária kezdeményezésére itt a templom falán elhelyezhették, ez valóban egy nagyon bátor tett volt annak idején. A városunk, Ódombóvár, a régi Dombóvár, az csak 1991-ben helyezhette el a neveket a hősök szobrán, mármint a II. Világháború halottainak a nevét. Na most ez a rendkívüli történet, ami az újdombóvári városrészhez tartozik tehát, ez tulajdonképpen itt a rendszerváltást követően lehetőséget adott, hogy igen, erre emlékeztessük az embereket. Minden évben, június 30-a környékén, hiszen 44. június 30-án volt az a szörnyű angolszász bombázás, amelynek első alkalommal 12 halottja volt mindjárt, és abból 9-en ennek a városrésznek vasutas halottjai voltak. Az áldozatokról minden évben megemlékeznek, így volt ez idén is. Köszönöm figyelmüket, viszontlátásra!